Kedves képviselőasszony, jelzőasszony, tisztelt képviselők, tisztelettel köszöntök mindenkit ezen a május végi rendes havi tanácsülésünkön. Kiküldtünk egy meghívót, viszont mielőtt rátérnénk a napirendi pontokra, kérem tisztelettel, hogy javasoljanak elnököt a következő periódusra, hiszen az eddig ülésvezető elnöknek lejárt a mandátuma. Kérem tisztelettel, hogy tegyék meg a javaslatokat. Az LMDS frakciónak van javaslata? Az EMS frakciónak? Asztalos Attilát javasolom. Frakcióvezető úr, parancsoljon! Kérem szavazzanak, elfogadják-e Asztalos Attilát ülésvezető elnöknek? Együtteti szavazat. Frakcióvezető úr, önnél. Köszönöm szépen, és mindenkit üdvözlök a mai tanácsülésünkön. Ki volt küldve egy jegyzőkönyv az április 5-i tanácsülésről. Azzal kapcsolatban valakinek kérdése, hozzászólása van. Nincsen, akkor kérem szavazzunk az elfogadásáról, ki van mellette. Tehát ki tartózkodik? Jó, ellene meg nincs tartózkodik? Igen. Valami. Ez foglal helyet itt közelebb. Jó, hát így. Vannak üres helyet. Akkor átadnám a szót a napi rendőket. Köszönöm szépen! Tisztelt képviselőtestület, egy sok pontból álló napirendet terjesztettünk elő. Kérem tisztelettel ennek a meghallgatását és elfogadását. Az ülésvezető elnök megválasztása volt az első napirendi pont. A második napirendi pont keretében javaslom a Transzlok RT múlt évi mérlegén számadásának az elfogadását. A harmadik napirendi pont keretében az önkormányzatunk múlt évi pénzügyi számadását. A negyedik pont keretében javaslom elfogadni az önkormányzat idei költségvetésének a módosítását. Az ötödik napirendi pont keretében javaslom módosítani a polgármester anyját és státusjegyzékét. A hatodik napirendi pont keretében javaslom módosítani a kórház organomanyját és státusjegyzékét. A hetedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azokat a pályázatokat, amelyet kulturális, rekreatív, sport tevékenységekre írtunk ki és érkeztek be pályázatok, valamint az egyházaknak nyújtott támogatást. A nyolcadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a nagy iskolai épület energetikai rehabilitációs műszaki tervének, valamint az aktuális műszaki gazdasági mutatóinak és költségvetésének az elfogadását. A kilencedik napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt az engedélyezési tervet, amely a polgármesteri hivatal hőenergetikai rehabilitációjára vonatkozik. A tizedik napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt az engedélyezési tervet, amely Bibalszfalvi Bodosi szennyvízhálózat kiépítésére vonatkozik. A 11. napirendi pont keretében javaslom elfogadni a kórházunk járóbeteg rendelő infrastruktúrájának a bővítésére kidolgozott megvalósíthatósági tanulmányt, valamint egy pályázat benyújtását ennek a megépítésére. A 12. napirendi pont keretében javaslom kijavítani azt a hibát, amely az idén elfogadott 27-es és 29-es számú határozatunk szövegében keletkezett. A 13. napirendi pont keretében javaslom elfogadni a Barodi Szabó Dávid utca modernizálásának a közbeszerzési dokumentációját. 14. napirendi pont keretében Kovászna megyével, valamint Málnás, Mikfóújfalu és Bacon községgel együtt javaslom elfogadni a 122. rehabilitációs munkálatainak a 2-es etapra való átütemezését. A 15. napirendi pont keretében ugyanennek a beruházásnak az aktualizált költségvetését és aktualizált műszaki gazdasági mutatóit. A 16. napirendi pont keretében javaslom elfogadni Bardóc és Vargyos községekkel, valamint a megyei tanáccsal együtt a 131-es jelű megyei út rehabilitációjának a 2-es etapra való átütemezését. A 17. napirendi pont keretében ugyanennek a beruházásnak
az aktualizált költségvetés, aktualizált műszaki gazdasági mutatóit, ugyanakkor javaslom egy új napirendi pont betűzését, amely a Millennium Park és az Ázeri Tömbház előtti park pályázatunknak a 2-es etapra való átütemezését és pályázat benyújtását magával, és a 18. napirendi pontban pedig az Integrált Hulladékgazdálkodási Egyesület 2023-ra szóló jelentését terjeszti elő az alpolgármester úr. Kérem tisztelettel mindezeknek az elfogadását. Köszönöm szépen, polgármester úr. Megkérem, hogy szavazzunk. Kírom mellette, hogy a napirendi pontokat ebben a formában elfogadjuk, módosításra együtt. Köszönöm szépen. Van nekem ide még írva egy számvevőszéki jelentés, ezt előtte vagy utána? Miután az alpolgármester bemutatta a hulladékgazdálkodást, akkor bemutatom én a számvevőszéki. Akkor kezdjük. Vagyis folytassuk a második napi rendi ponttal a transzot. Köszönöm szépen. Itt van körünkben Benedek Csaba, a Transzok Kft. Igazgatója. Kérem igazgató, hogy mutassa be a tavalyi számvetést. Köszönöm szépen, polgármester úr, tiszteltek, köszönöm minden képviselő tanácsos urat, legyen. Most a Transzok Kft. A tavalyi évet egy negatív mérleget zárt, munkaévet zárt, 99.736 helyes vesztesége zárt a tavalyi évet. Ennek az okait több pontból lehet magyarázni. Az első és legnagyobb veszteségnek kértünk a 2023-as évben a nadrágja, az LGT megállása volt, azokkal a szerződési sajnos júniusektől megszűnt, és a cég most már be is van zárva, bemukott a cég. Ez nekünk éves szinten egy 280 000 helyes veszteséget hiányt okozott a költségvetésükben. Ezen kívül a Balügy Tanástól bejött összegek úgy változtak, hogy 2022-ben 191 000-re kaptunk, 2023-ban 234 000-re kaptunk, ami növekedést jelent. Ebbe bekerült az a ingázó diákoknak a bérletre is, ez jelenti a növekedés, hogy az előtt években csak 50%-os kedvezményi volt a diákoknak, 2023-ban már 100%-os kedvezményi volt, tehát ezért nagyobb a tanácsoknak a támogatás. A jegyekből a bevételeink csökkentek, kevesebb utasaink vannak, jelen pillanatban is sokszor autóbusz üresen jártál, utasok nem nagyon vannak. A bérletek csökkentek 2022-es évhez képest 90 000 lejjel, ez szintén erre onnan jő, hogy az, ahogy mondtam, a diákutaztatása 50%-os volt a 2022-es évben, 2023-ban már 100%-os volt, tehát ez az 90 000-es különbség onnan jött, ahol ezzel évében bejött készpénzbe, ezt a tanácsnak kellett megkapni teljesen. Az egyéb bevételeink 2022-höz képest 2022-ben 227 000 lej volt, 2023-ban 234 000 lej, 7350-ben is egy nyereségünk. A motorárak nagyon elmentek. 2022-ben a motorinára költött költségeink 177 000 lej volt, 2023-ban 213. A biztosítások, ami 2022-ben még 3-4 000 biztosítások voltak egy évben, 2023-ban már 6-7, sőt 8 000 biztosítások voltak egy évben. Tehát ezek összevetőleg mind növelték a költségeinket és sajnos a veszteségeinket is. És amit már többször elmondtuk, és elmondtam önöknek is, hogy általában a helyi szállítást a nadrágjából bevett jövedelmünkből támogattunk, ez sajnos visszaütött. Ahogy mondtam, hogy június 1-től megszűnt a támogatás, a szerződés a nadrágjáról, ellenben a tanácssal a helyi szállításra, a szubvenciót csak augusztusban tudtuk megkötni. Ezek a különbség vezettek arra, hogy ebben a 2023-as évet egy 99 000 helyes veszteséggel zárunk. Reméljük, hogy most a helyszállításra, a szerződési tanácssal élőben van működik, dolgozunk, fizetgetnek, bevételeink növekedtek ebben az évben, és reméljük, hogy 2024-es év egy jobb és szebb év lesz. Ha kérdésük van, arról rendelkezésre. Köszönöm. És még hozzátenném, hogy ugye kínlevőségek vannak, amilyen folyik, és azokat úgy néz ki, hogy a részvénytársaság megnyerni, és akkor ezeket a számokat másképp. Sajnos a két perünk folyik ma 2022 óta, úgyhogy ismét halasztás van. Egyiket szeptemberben, a második, ott félig lezártak, azt megfeleveztünk, van az eredményeket. Köszönöm szépen. Ez az egyes szabadságot.
Szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja a hozzá előtt. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Kérdésem lenne, hogy ez hosszú távon ez hogy fog tudni működni? Vagy csak kérdezem, hogy erre valami megoldás nincs, mert ugye, hogy autóbuszokat is sikerült vásárolni, hogy ez, hogyha folyamatosan mindig veszeség lesz. Jeleztem, hogy a tanácsra szerzés a helyszállításra megkülönböző a támogatása. Augusztusban csak. Az eddigi hónapokban nem volt támogatásunk semmi helyszállításra. Ellenben a költségek ugyanannyi volt. Tehát körülbelül úgy kell nézni, hogy a helyszállításnak költsége havonta egy olyan 50 000 körül van. Ezt az eddigi is az innovatív veszteség, amit a nadrággyártól nyertünk, az RTP-től ide van visszatéve. Nem úgy külön-különben, egybe volt az egész pénzben. Most, ahogy az megszűnt, ezt a pénzt nem tudnak betenni, ezért úgy összent a veszteség. Jelzem a másról, hogy áremelkedésünk se volt. Ugye a helyi szállítási szerzés nem volt megkötve, mert utána árakat emelése. Ugye mert minden áremelésre helyi tanácsi valódása kell. Ellenben ha nincs szerződések, mi alapján megszállhat. Az áremelkedések is, amit emeltünk a béletekes jegyek árát, az mint augusztusi határozat alapján növekedtek meg. Tehát addig 2018-as árakat dolgoztunk. Köszönöm szépen. Akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a napirendot. Köszönöm szépen. Polgármester úr, kérem a 3-as napirendet. A harmadik napirendi pont keretében kérem elfogadni a 2023-as esztendőre vonatkozó pénzügyi zárszámadást, ennek a kiküldött anyag szerinti elfogadását, és természetesen, hogyha vannak kérdések, akkor Pál a könyvelőnök az önök rendelkezésére áll. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás az szakbizottságok térben. Szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Egyéb kérdés, hozzászólás? Nem igen. Akkor kérem szavazzunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk ezt a határozott tervezetet. Köszönöm szépen. Polgármester úr, a 4-es határozott tervezetet. A negyedik napirendi pont keretében javaslom megmódosítani a kiküldött anyag szerint az idei költségvetésünket, amiből 3 tételt szeretnék kiemelni. Egyrészt a diákok meleg ebéddel való ellátására étkeztetésére 396 000 plusz pénzt kell belegyünk a költségvetésbe, viszont szeptembertől, ahogy az iskola indul, akkortól lesz esedékes ez az étkeztetés, hiszen mivel mi nagy iskola vagyunk, nagy összegű pénzt kapunk, és nyílt picittel kell, ami nagyon időigényes procedúra ezt odaítéli. Tehát szeptembertől fog a Gámózes általános iskola minden tanulója a meleg ebédben részesülni. Ugyanakkor 32.570 lát javaslok a bevételi és a kiadási oldalon is bevenni a költségvetésbe, amely az Adel és Tömbházak közköltségeihez való hozzájárulást és magát a közköltségeknek a kifizetését jelenti, és ezen kívül pedig negyedév közötti kisebb módosítások vannak, amikor egy-két tételben a harmadik negyedévről a második negyedévre hoztunk elég kisebb összegeket, akinek ennél pontosabb felvilágosításra van igénye, akkor a Pályon a jelenlévő könyvelőnket kérdezzük. Köszönöm. Köszönöm szépen. Egyes szakbizottságok kérdezik. Szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Másnak kérdése, hozzászólása nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellett, hogy 4-es határozott tervezetet elfogadjuk. Köszönöm szépen. Az 5. napirendi pont keretében javaslom a polgármester hivatal organogramját, valamint státusjegyzéket megmódosítani a következő 2 tételben. Egyrészt egy orvosi asszisztens állást módosítsunk át a kezdő orvosi asszisztens állásá. Ez arról szól, aki a Cimbora napközi otthonban, valamint eseti jelleggel a Gámózes iskolában, valamint a Galati Szabódári Liceumban teljesít szolgálatot. Ebben a pillanatban, aki alkalmazottunk volt, szülési szabadságra ment, önkéntesen töltjük be a tisztséget, viszont szükséges, hogy ezt minél hamarabb rendes munkaszerződéssel tudjuk betölteni. A másik pedig, hogy személyi gondozó 40 van ebben a pillanatban, viszont folyamatosan újabb kérések érkeztek. Ennek a finanszírozása a törvény szerint 90%-ban az államra hárul,
Az utóbbi 3 évet megnézve átlag 85-87%-os az államtól kapott finanszírozás. Javaslom, hogy 5 új állással növeljük meg, tehát 40-45-re, mert folyamatosan vannak olyan helyzetben lévő emberek, akik személygondozóra szorulnak. Hogyha pénzügyileg látjuk, akkor egy évben egy személygondozó az önkormányzat költségvetésének mintegy 9000 lejébe kerül, viszont azt is meg kell látni, hogy ezáltal egy embernek munkakötési állást tudunk biztosítani, megy a régisége, valamint a személyi jövedelem adójának mintegy 80%-a visszaszármazik a mi költségvetésünkbe. Kérem tisztelettel tehát a polgármesteri hivatal oldalapjának és státusjegyzékének az előterjesztett formában való megmódosítását megszavazni. Köszönöm szépen. Kérdezem a 3-as szakbizottság véleményét. A szakbizottságban megtárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Valakinek kérdése, hozzászólása? Nincsen. Kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk az 5-ös napi rendi pontot. Köszönöm szépen. A 6-os napi rendi pontot. A 6-os napi rendi pont keretében a Városi Kórház organigramjának és státusjegyzékének a módosítását javaslom. Üdvözlöm a körünkben a menedzserasszonyt. Ha a menedzserasszony szeretné bemutatni, szívesen átadom a szót, hanem akkor röviden elmondom. 2 tételben szeretném módosítani az organogramját a kórház vezetősége. Az egyik, hogy az általános sebészeti osztályon egy rezidens orvosi állást szakorvosi állásra átminősíteni, mivel a rezidens megkapta a szakorvos minősítést is ezért, hogy helyesen legyen besorolva. A másik pedig a RUNOS irodából a statisztikával foglalkozó alkalmazott 2-es M tisztségből 1-es M tisztségbe való átminősítését, mivel az eltelt idő a promoválásra lehetőséget ad. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadást. Köszönöm szépen. Kérdeznénk a 3-as szakbizottság véleményét. A szakbizottságban megbeszéltük és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Nincsen. Kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk. 6-os napi rendi pontot. Köszönöm szépen. 7-es napi rendi pont bemutatását. A 7-es napirendi pont keretében javaslom, hogy tanácshatározattal hagyja jóvá az képviselőtestület mindazokat az odaítélt támogatásokat, amelyet a 11-es határozattal kiírt pályázatunkra tettek le különböző civil szervezetek és egyházak. A keretőség 350 000 lej volt a kulturális programoknál és projekteknél, ami magába foglalta a rekreatív, ifjúsági és tanulmányi jellegű projekteket is, 197 000 lej sport esetében, valamint 60 000 lej az egyházak támogatása esetében. Erre ki volt nevezve egy bizottság, amelynek tagjai voltak egyrészt önkormányzati képviselők is, valamint alkalmazottak, és az elbírálók közé pedig a megyei intézményeknek a szakembereit is bevontuk. Az előterjesztett anyag szerint megítélések születtek, kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Egyetlen egy hibát szeretnék javítani, hogy az egyházaknál az összesítés nem 6 000 lej, hanem 60 000 lej, ez csak egy összeadási, elgépelési hiba, és a részleteket pedig mindenki látja. Köszönöm szépen. Kérdezném az 1-es szakbizottság véleményét. A bizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. 3-as szakbizottság. 3-as szakbizottságban is tárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Nincsen. Köszönöm. Akkor kérem szavazunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a 7-es napi rendi pontot? Köszönöm. Ki tartózkodik? Jó. Ki van ellene? Egy tartózkodás. Zsomborit nem láttam. Elfogadás. Elfogadás. Akkor egy tartózkodás, és akkor nincs ellen senki. Köszönöm szépen. Kérnénk a 8-as napi rendi pont bemutatását. A 8-as napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a műszaki kiviteli tervet, amely a nagy iskolai épületünk rehabilitációra vonatkozik. Ez volt az első pályázatunk, amit benyújtottunk 2021. szeptemberében. A tavaly nyár elején nyertük meg, és akkor nekiláttunk a műszaki terv elkészítésének. Egy nagyon hosszas feladat volt, tehát az ISU 7 alkalommal, gyakorlatilag 1 év, 2 hónapban telett, amíg megkaptuk az ő engedélyét is, különböző átalakításokkal. Most már kész vagyunk ahhoz, hogy ki tudjuk bocsátani az építési engedélyt, és ahhoz, hogy neki tudjunk fogni a közbeszerzésnek, szükséges ennek az elfogadása.
A második pontban pénzügyi kérdés van, hiszen a költségvetését és az aktualizált műszaki gazdasági mutatóit is el kell fogadni, és ahogy az eddigi pályázatoknál látta az önkormányzat, ebben az esetben is az eltelt időben nagyon megnövekedtek az árak. Ebben a pillanatban két számot szeretnék elmondani. 5.100.000 volt 2021. szeptemberében a beruházás értéke, amely most 9.100.000-re nőtt. 4.500.000 az AFEMI támogatása, és körülbelül 4.500.000, tehát körülbelül 50% a támogatása az önkormányzat részéről is ebben a pillanatban. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Kérdezem a kettes szakbizottság véleményét. Kettes szakbizottságban beszélésmódról elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdések, hozzászólások? Itt az összegek elhangzása után mennyire reális, hogy ez lesz a városnak annyi pénze, hogy majd netán sikerül az önrészletet. Először közbeszerzési eljárás következik, nézzük meg, hogy annak a végén milyen a nyertes ajánlat. Másrészt pedig a 47-es sürgősségi kormányrendelettel életbe lépő árkigazítást azt az állam vállalja fel. Harmadrészt pedig mindenki ebben a helyzetben van, hiszen mindenki, aki akkor letette a pályázatot, körülbelül most ebben az időben jut hozzá, hogy neki is fogjon. Gyakorlatilag ez az 50%-ra emelkedett önrész, ez mindenkinél fennáll. Mindenkinek az a véleménye, tehát más kollégákkal is beszéltem, hogy ennek neki kell fogni, amíg az AFEMI által biztosított összeg tart, és utána pedig fel kell tárni a helyzetet, hogy nem az önkormányzat hibájából, hanem egy általános makrogazdasági helyzetből adódóan nőttek meg ezek az árak. Az eddigi tapasztalat azt mutatja, hogy az állam ezekben a megnövekedett esetekben kiegészítette, mint ahogy például több esetben is a mi menetelés projektünket is. Köszönöm szépen. Más valakinek kérdése? Nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, elfogadjuk a 8-as napi rendi pontot? Köszönöm szépen. 9-es napi rendi pont bemutatását kérem. A 9-es napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt az engedélyezési tervet, amely a polgármesteri hivatal energetikai rehabilitációjára vonatkozik. Ezt a helyreállítási alap keretében nyertük el. Ennek már elfogadtuk a módosított, aktualizált költségvetését és műszaki gazdasági mutatóit. Ebben a fázisban ez nem változik, viszont ahhoz, hogy ki tudjuk adni az építési engedélyt és tudjunk nekifogni a közbeszerzési eljárásnak, szükséges ezt a lépést a 907-es kormányhatározat előírása szerint meglépni. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Kettes szakbizottság véleményét. Köszönöm, hogy elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Nincsen. Akkor kérem szavazzunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a 9-es napi rendi pontot? Köszönöm szépen. A 10-es napi rendi pontot. A 10. napirendi pontban egy hasonló beruházást, egy hasonló lépést kell meglépnünk, a Kubac-Bodosi szennyvízhálózat engedélyezési tervének az elfogadását. Itt minden egyes jóváhagyást megkaptunk, szükséges ez a határozat meghozása, hogy ki tudjuk adni az építési engedélyt, és az egész dokumentációt fel tudjuk tölteni a Salini programnak a honlapjára, hogy akárcsak a Baróti esetében ott is alá tudjuk írni a finanszírozási szerződést. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönjük szépen. Kettes szakbizottság véleményét. Kettes szakbizottság elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás, Polgármester úr, többször a napirendi pontokat fogadtuk el, meg most is azt mondta, hogy vízhálózat, de itt a hallott Szennyvízhálózat. Itt azt írja, víz és szennyvízhálózat. Igen, mert Bibaszfalvában van egy pár száz méteres vízhálózat. Ugye még 2017 óta a megyei nagy úgynevezett poimos projektben benne van Barót is 33 másik településsel együtt, és az kimondottan a vízre volt kidolgozva, és a két program között nem lehetnek átfedések, ezért van, hogy Bodos-Bibaszfalvában csak a szennyvízhálózat volt kiépítve, viszont a falu végétől a kultúrotthon-ig 640 méter vízvezeték, gerincvezeték be van téve, mint addukciós vezeték. Ezért van szerepel mind a kettő, de mondom a 15 kilométerből szennyvízhez képest a vízvezeték csak 640 méter. Azért voltam
De a helyes kifejezés... kérdezni, hogy tudják az emberek, hogy miről van szó, hogy a teljes vízhálózatról van szó. Köszönjük szépen. Más valakinek kérdése, hozzászólása. Szabó Péter úr. Én megadom. Ez rövid leszek, ez a majdani munkálat, a összpontot. Saját tapasztalatomból, amikor egy ilyen nagyévű projektet kezdnek finanszírozni, amire a végére érünk arra a garanciája az aszfaltnak le fog járni, és akkor valószínűleg a Bibaszfalva főutcáján lévő csőlefektetést tesz az utolsó momentum, de addig éppen elég köves állapotban lévő utcánk van, hogy tudjunk rajta dolgozni. Hiszen ez a Kossuth utca, Arott Kossuth utca végétől egészen a Botosi Csordajáróig tart, és még rengeteg mellék utca, és ahogy a finanszírozások léptékét ismerjük, azért ezzel el fog telni egy kicsit. Köszönöm szépen. Ugyanaz lett volna a kérdés, hogy ez mennyi időt vesz, és mennyire érünk ki. Sokat. Köszönjük szépen. Akkor kérem szavazni, ki van mellette, hogy elfogadjuk ezt a 11-es napi rendi pontot. Köszönöm szépen. Nem volt itt így is. 11-es következik. Igen. A 11-es napirendi pont keretében javaslom elfogadni a helyi kórházunk járóbeteg rendelő infrastruktúrának kibővítését. Egy új pályázat jelentkezett, amelyet már többször beszéltünk az önkormányzaton. A konceptuális jegyzékét és a tématervét elfogadtuk már jóval korábban, és amit most szeretnénk, hogy elfogadjuk azt a megvalósíthatósági tanulmányt, amellyel a kórház udvarán a mostani úgynevezett gyűlésterem helyében egy ambuláns rendelő épülne, többszintes épülettel, a fázis, tervezési fázis a megvalósíthatósági fázis, és a költségvetése pedig szűk 20 millió lej, a 4 millió euró, ez a keretösszegben lehet pályázni, és ebből a saját költségvetési hozzájárulásunk mintegy 450 000 lej, mintegy 60 000 lej nem eligibidis költségek, és mintegy 400 000 lej pedig a projekt eligibidis költségének a 2%-a, ezt kell felvállalni. Ennek a határideje hónap után 30-án van, ennek a gyűlésnek az aktualitását igazából ez is adta, hogy ezeket a pályázatokat és a következő napirendekben még lesznek, tudjuk időben elfogadni, pályázatot benyújtani és siker esetén megvalósítani. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság bizottságra Szakbizottság meg továbbjárás elfogadásra javasolhatott projektet. Köszönöm szépen. Kettes szakbizottság. Kettes szakbizottság szintén elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Napirendi pont nincsen. Akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a 11-es napirendi pontot. Köszönöm szépen. 12-es napirendi pont bemutatása. A 12-es napirendi pont keretében javaslom kijavítani azt a gépelési gyakorlathibát, amely az idei 27-es és 29-es tanácshatározatunkban keletkezett. Emlékeztettem őket, hogy egy helyreállítási alapból elnyert pályázatról van szó, amelyből a 3 oktatási intézményünk számára különböző felszereléseket vásárolnának. Ezeket 3 csoportba kellett osztani a pályázati kimutatás útmutató szerint. Az egyik volt a laboratóriumi felszerelések és az osztálytermek felszerelése, és a másik az IT felszerelések és a digitális felszerelések, amelynek az összege meghaladta azt a küszöböt, hogy már nem lehet egyszerűsített eljárást, hanem nyílt licitet kell rá szervezni. Viszont mivel a 3 tanácshatározatot, a 3 dokumentációt egyszerre tárgyaltuk, ha már a dokumentációk külön megvoltak, hogy egy egyszerűsített licit eljárás és 2 nyílt licit, a tanácshatározatban mégis mind a 3-nál egyszerűsített eljárásról beszéltünk, tehát javaslom önnek, hogy a prefektúra észrevételezése nyomán úgy a 27-es, mint a 29-es idei határozatunkban azt a kitételt, miszerint ezt a bizonyos beszerzést egyszerűsített eljárással tesszük meg, ennek a 2 beszerzésnek az esetében módosítsuk át nyílt közbeszerzési eljárásra. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönöm szépen. Hármas szakbizottságnak a véleményét. Hármas szakbizottságban tárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 12-es napirendi pontot. Köszönöm szépen. 13-as határozat bemutatása. A 13. napirendi pontban javaslom elfogadni ezt a közbeszerzési dokumentációt, amely a Baróti Szabó Dávid utca modernizálására vonatkozik.
Ugyanaz a dokumentációnak a műszaki tartalma, nyilván a műszaki tárgy kivételével, meg az előírások mind, amit a Petőfi és a Gyöngyvirág utca esetében elfogadott a tisztelt képviselőtestület, mindössze az érték változik nyilván, hiszen a Petőfi és a Gyöngyvirág utcának a becsült értéke 2.038.000 plusz áfa volt, a Barotti Szabódár utcának viszont 2.541.000 plusz áfa. Elfogadás esetén rögtön elindítjuk a licitet, és reméljük, hogy ezt az idén meg is tudjuk valósítani. Körülbelül a beruházásnak felére van ebben a pillanatban fedezetünk, és a műszaki infrastruktúra is azt mutatja, hogy az idén a sportcsarnokkal bezárólag tudnánk ezt megvalósítani. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönjük szépen. A kettes szakbizottságot kérdezem. Kettes szakbizottság elfogadásra javasol. Köszönjük szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása? Én kérdeznék ez ügyben, hogy ez mennyire zavarja, vagy az iskola az mennyire van elkészült arra, hogy ezt szeptemberig meg lehet oldani, költözést, meg az aszfaltozást mindenben el tudunk-e készülni. Az iskola esetében a következő dolgokat kell még elvégezni. A villanybekötést egy teljes úttranszformátor állomással, aminek nagyon nagy az értéke, 600.000 plusz áfa. Kerítés elkészítése, az esővízelvezetés megoldása az angolablakokból, valamint az iskola körüli tereprendezése. Ezen kívül munkálatok nagyon kevés van, a rehabilitáció, illetve nem a rehabilitációs, hanem azok a munkálatokat kell megoldani, amiket a tűzoltóság észrevételezése alapján a tervező meg kell módosítson, valamint a berendezésekből kell még beszerezzünk. A következő hetekben egy újabb napirendi pontot terveztek önök elé, amely pontosan ezekről szól, hogy a 47-es sürgősségi kormányrendelet által keletkezett árkiigazításoknál mintegy 400.000 lejjel, a berendezéseknél pedig mintegy 1,5 millió lejjel tudunk többet kérni a minisztériumtól. Voltam bent április 30-án, és erre egy tanácshatározatot kell elfogadjunk. A tervezővel való munka ez most folyik, tehát azt jelenti, hogy az iskolának a költségvetését még mindegy 2 millió lejjel tudja megpótolni a minisztérium, hogy ez a két tétel befejeződjön. Viszont a villanybekötést, a kerítést, az esővízelvezetést és a tereprendezést a saját költségvetésből kell megoldjuk. Erre a dologra viszont évelején különítettünk el is összeget, meg kell nézzük, hogy pontosan mennyibe fog kerülni. A munkálat elvégzése remélem, hogy a szeptember iskola kezdésig meg tud történni. Köszönöm szépen. Más valakinek kérdése? Nincsen. Akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a 13-as napirendi pontot. Köszönöm szépen. 14-es napirendi pont bemutatásra. A 14. napirendi pont keretében javaslom a képviselőtestületnek, hogy Kovászna megyével, Málnás, Mikóújfalu és Bacon községekkel együtt a 122-es jelzésű megyei út 2-es etapra való előterjesztését fogadjuk el. A 2-es etap azt jelenti, hogy az el nem végzett munkálatokra egy újabb pályázatot lehet benyújtani holnap utáni határidővel, és ennek az elvégzését, hogy a munkálatok legyen elvégezve a 2021-2027-es európai költségvetési ciklusból lehet fedezni. Kérem tisztelettel annak az elfogadását, hogy ezt a projektet a 2-es etapra a befejezés céljából benyújtsuk. Köszönöm szépen. Kérdezem a 2-es szakbizottság véleményét. 2-es szakbizottság elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Nincs, akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a 14-es napirendet. Köszönöm szépen. 15-ös napirendi pont bemutatásra. A 15. napirendi pont ugyanezt a beruházást tárgyalja, ennek az aktualizált költségvetését és aktualizált műszaki-gazdasági mutatóit szükséges elfogadni ahhoz, hogy be lehessen nyújtani a pályázatot, ami a következőképpen néz ki. A 122-es út Málnásfürdőtől az Ágostonfalvi szakaszig terjedő teljes értéke 102 millió lej, az 1-es etapban el volt számolva ebből 64 millió lej, a 2-es etapban maradt mintegy 38 millió lej, erre a 38 millió lejre kerül benyújtásra a pályázat, hogy el lehessen végezni a munkát és elszámolni.
Köszönöm szépen. Kérdezd meg az egyes szakbizottság véleményét. Szakbizottság megtalálja és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. A kettes szakbizottság véleményét. Kettes szakbizottság is elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás a napirendi ponthoz. Nincsen, akkor kérem szavazunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 15-ös napirendi pontunkat? Köszönöm szépen. 16-os napirendi pont bemutatását. A 16-os napirendi pont keretében egy hasonló beruházás, a 131-es jelű megyei útrehabilitációnak a 2-es etapra való benyújtását javaslom, amelyet Barótváros a megyével, Bardos és Bardos községekkel társpályázóként kell elvégezzen. Hasonlóképpen az el nem végzett munkálatok megpályázása a lényeg. Köszönöm szépen. A kettes szakbizottságot kérdezem. Kettes szakbizottság elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás a napirendi ponthoz. Nincsen. Kérem szavazzunk, ki van mellette, hogy elfogadjuk a 16-os napirendi pontot. Köszönöm szépen. 17-es napirendi pont bemutatásra. A 17-es napirendi pont ugyanennek a beruházásnak, tehát a 131-es jelű megyei rehabilitációjának az aktualizált költségvetését és aktualizált műszaki-gazdasági mutatóit célozza. Ennek a projektnek a teljes bekerülési költsége mintegy 64 millió lej volt, amiből mintegy 39 millió lejre van elvégezett munkálat, és mintegy 25 millió lejre kell pályázni ebben a 2-es etapban, hogy ez is legyen befejezve, amit ismeretes a technikai keresztúttól, ez Olasztanek Bargyoson, nyilván Baróton keresztül, a Hagymáson keresztül a Hargita megyei határig tart. Kérem tisztelettel ezeknek az elfogadását is. Köszönjük szépen. Kérdezzem az egyes szakbizottság véleményét. Szakbizottság megtalálja és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm. A kettes szakbizottság véleményét. Kettes szakbizottság is elfogadásra javasolja. Köszönöm. Kérdés, hozzászólás. Szabó Péter. Én elsőképpen mind a 4 témához, azért nem is akartam itt erre. Tehát így, hogy partnerségben van ez a pályázat, ez pénzügyileg Barótváros érinti valamennyit. Nem. A másik, hogy akkor elhangzott, hogy elvégzett munka, ez ami most történik, a Baróton belül a szolgozás, ez elvégzett munka, vagy még ez az első etapnak a maradéka, amit még meg kell csinálni. Nem, tehát minden, ami elvégzett munkának számít, az, ami be volt fejezve a tavalyi december 31-én. Az idén csináltak, Az már 2-es. Az a 2-es. Ezekre a pályázatokról ezt is fedezett, El van különítve. Igen, tehát ez egy országos probléma volt, nem egy Kovászló megyei vagy Baróti jellegzetesség. Országos probléma volt, hogy a regionális operatív programból nagyon sok pályázatot nem tudtak befejezni. Ismereteim szerint közel 3000 ilyen pályázat van az országban. És akkor megalkotta a kormány az Európai Bizottsággal, hogy ami nem volt elvégezve, azt át lehet hozni erre a költségvetési ciklusra, és ezt hívták 2-es etapnak. Mi is meghoztuk a határozatot még az ősszel erre a 2 munkálatra, valamint a mi parkos munkálatunkra is. Akkor az egy elvi határozat volt, hogy részt veszünk a 2-esbe. Ami munkálatok el voltak végezve év végéig, azokat el lehetett számolni február végéig, és amit január 1-től végeztek, azokat kell az egészet áttenni. Olyan pályázat, hogy nem kompetitív jellegű, már ezelőtt egy másfél hónappal, amikor megjelent a pályázati mutató, akkor mindazok a pályázatok, amelyek ebben a 2-es etapban szerepelhetnek, azok listában vannak véve. Tehát gyakorlatilag teljesíteni kell a pályázási feltételeket, de nincsen versenyhelyzet. Tehát magyarul nem áll fenn az, hogy van egy kicsi összeg és sokan pályáznak rá, csak azok pályáznak, akik ebben előzetesen be volt mutatva, és arra az összegekre, amelyek meg voltak határozva, tehát gyakorlatilag a finanszírozásra az biztosított. Nem kompetitív jellegű pályázat. Akkor egy olyan kérdésem, hogy amíg elmennek az újabb összegek finanszírozásra, vagy a munkálatok meg fognak hallgatni? Nem, hát nem álltak meg január 1 óta sem. Nem, most nem hallottam. De semmi köze ebbe a bizáráshoz. Másnak meg kérdésre? Nincs, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 17-es napirendi pontot? Köszönöm
szépen. A hulladékgazdálkodási jelentéssel kapcsolatban akkor megneveztetását A Barut tagja Kovász megyei Integrált Hulladékgazdálkodási Egyesületnek, és ennek a tevékenységi beszámolóján mindent nem részt a város részéről. Ez egy óriási nagyanyag, egy 55 oldalas bemutató. Én, hogyha gondolja, akkor egy pár adatot felolvasok belőle, ha pedig valaki gondolja, hogy komolyabban meg akarja nézni, hogy milyen a dolog, akkor szívesen adjuk persze az egészen. Tehát figyelembe vették az aktuális törvény szerinti módosításokat, ami a hulladékgazdálkodást illeti. Hangsúlyt fektettek az újrahasznosítás és újrafelhasználás mennyiségének a növelésére, a használatási hulladékok mennyiségéből. Ezt persze 2025-ig 50%-ra, 2030-ra 55-re és 35-re pedig 60%-ot kell csökkenteni a használatási hulladék mennyiségét. Az általános használatási hulladék mennyiségének 10%-os csökkentése a jelenlegi tárolt mennyiséghez képest, 15%-os növekedés az összehasonlítási hulladék energetikai hasznosításában, elmondták a Kovász megyei hulladékgazdálkodást és működését, beszéltek a hulladékgazdálkodás tevékenységéről, az évi tevékenységmutató és a negyedéves beszámoló alapján. Elemezték a beszállított hasznosítási hulladék mennyiségét az integrált hulladékkezelő központban, az általános hasznosítási hulladék mennyiségen nőtt 2023-ban 22-höz viszonyítva, az a mennyiség is nőtt, amit bekerült a hulladék válogató állomásba, viszont csökkent a komposztált hulladék mennyiség. Ezen változások nem befolyásolták a Kovász megyei Integrált Hulladékgazdálkodási Egyesület a szerződésében előírt feladatok betartásával, amit az ökobiológia. Beszélgettek az új termési célok megvalósításának lehetőségéről, a szerződéses személy növekedése, az újrahasznosító hulladékok mennyiségének növelése, hatékony menedzsment struktúra létrehozása, szennyezett helyek csökkentése, tevékenységi javítása és optimizálása az Egyesület keretén belül, a mechanobiológiai tisztító létesítmény megépítésének irányuló beruházás lépéseinek kezdetéről, intézkedési javaslatok a szelektív hulladékgyűjtés szolgáltatás javítására, hivatalos látogatások figyelmében felkeltő tevékenységek, kampányok a helyi újságokban, a rádióban, a tévében, a szelektív hulladékgyűjtésre használt kukat feliratok újraírása, üvegbegyűjtési kampányok a területek szervezésében, látogatások szervezése, a nagyborosnyai komposztálvállaláshoz. Tehát nagyjából ezeket tartalmazva ez a 50 dologos anyagok, ha valaki gondolja. Ezt csak tudomásvételre. Kérdezem is. Valakinek kérdése, hozzászólása szakmai. Személyről van szó, és szelektív, és megemlítő, hogy a szelektív, tehát a komposztáló személynek a duga, újra címkézése, vagy feliratozások. Ez a választatnak, az embereknél lévő kutatról szó. Hát szerintem nem az ember ennyi való foglalkozó szó. Voltak kérdések, megkeresések, hogy többek között én is kérdeztem, hogy van-e még ilyen kutató városnak, amit oda lehet adni a lakóságnak dolgokat ennek a fajta személynek. Sajnos a Barut-városánál a meglévő ratáron lévő kukáknak a 80%-át, 85%-át adtuk ki a városba a magánházakhoz, úgyhogy most jelenleg már nincsen nekünk kukát, amit tudjunk továbbadni. Mert nem is volt elég úgymond a magánlakásokra, hanem a területi kipótolta azokat a kukákat, amiket mi tudtunk biztosítani nekünk, a többit kipótolta a terület. Úgyhogy nekünk most már nincsenek ilyen 120 literes kukák. Ezt folytatva, akkor érdeklődtem, akkor az úgy működik, hogy az illető használatás vásárol egy kukát, és tud kapni valamilyen matricát, amit felragasztott, hogy az a lebomló hulladék. Igen. Ezt kérdeztük, hogy lesz a nem. Más valakinek kérdése? Hozzászólása nincsen, akkor kérem a jelentés tudomásul vételét. És akkor megkérem a polgármester urat a 12.
19-es napirendi pont bemutatását. 19-es napirendi pont, amit az ülés elején javasoltam bevenni a napirendbe, az ugyancsak egy kettes etapára előkészített projektről szól, ez viszont a mi projektünk, tehát a Millennium és az Anneli előtti park kettes etapra való beterjesztése, ugyancsak hónap után van a pályázat. Ennek az eddig elszámolt értéke 7.600.000 lej volt, és amit még meg szeretnénk pályázni, az 2.652.000 lej. Munkálatok teljesen el vannak végezve, recepció előtt állunk. Ezek az összegek kimondottan azok az összegek, amelyet a 64-es sürgősségi kormányrendelet alapján árkiigazításként rá kellett tegyünk a folyó szerződésekre. Egy részét, egy kisebb részét, mint egy 10-15%-át kifizettük még a tavaly, az a saját költségvetésünkbe kell visszajöjjön, a többit pedig ki kell fizessük a cégnek, amely az adott hónap számláink mellé még odaadta ezeket. Kérem tisztelettel ennek a pályázati dokumentációnak az elfogadását is, valamint az aktualizált költségvetést és az aktualizált műszaki mutatókat. Köszönöm szépen. A bizottságok nem tudtak erről beszélni, mert ez most kezdődött be ez a napirendi pont. Kérdezem az egyes szakbizottságot, hogy... A bizottság tagjait, hogy elfogadják. Köszönöm szépen a bizottság. Megtárgyalt és elfogadott. Ugyanezt kérem a kettes szakbizottsághoz. A bizottság sem tudott irányba találni mindenkésén, viszont úgy írtam, hogy az is való a tevés, hogy a pénz nem lesz és a topi. Nekünk is van, tehát mi a 23-as pozíció alapján alatt szeretünk, pontosan. Mi is meg vagyunk nevezve abban a listában, mint a megyei tanács két útja, mi a 23-as pozícióra szerepelünk, és biztosított az összeg, csak a pályázatot azt viszont le kell tegyük volna. Köszönöm. Kérdés, hozzászólás. Nincsen, kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 19-es napi rendi pontot? Köszönöm szépen. Különfélék napi rendi. Különféléken mutatom, akkor a 2022. szeptember-októberében számvevőszék ellenőrzésünk volt, amely véget ért, megkaptuk most az elmúlt hetekben a végső határozatát, és mint a 10 intézkedést, amit annak idején megállapított a számvevőszék, teljesítettük, ezt megküldtük az önkormányzati képviselőknek is, semmilyen teljesítetlen intézkedés nincsen, tehát a számvevőszék minden rendben talált az ellenőrzés folyamán. Köszönöm szépen. Különfélék napi rendi pontoknál Zsombás. Nekem lenne 4 dolog. Hát ugye most ma a mandátum a vége fele közeledvén én megfogadtam volt annak idején pár embernek, akik rám bíztak, hogy ezt nagyon szeretném, hogy amíg leáll a mandátumon valahogy kiviteleződjön. Az első és a legfontosabb, hogy a falvakban lévő kameráknak a felindításának az előrehaladása, hogy áll, vagy milyen fázisban van. Ezt nagyon szeretném, hogy amíg még tart a mandátum, ezt valahogy meg legyen oldva. A másik, ugye beszéltünk tavaly a Zorincs gyár problémáról a városban, akkor jegáltuk volt a történetet az antennával kapcsolatban már a bérszerződés miatt, az árak miatt. Ezt szeretném kérdezni, hogy ezzel hogy állunk már probléma van már a városközpontban is, hogy internet nem igazán van. A harmadik dolog, amit szintén megírtam, hogy az a tűkör, amit az alpolgármester úrral még beszéltünk, hogy ez most már egyre fontosabb, hogy ez most már legyen meg. Köszönöm szépen ott a Rózsa utca kint. Jó, és akkor a negyedik az lenne, hogy meg szerettem volna kérdezni a polgármester úrt, hogy mennyire, tehát hogy mit tudunk, hogy a megye vezetése azzal a projekttel kapcsolatban, ami ugye a városon belül aszfaltozástól elkezdve a járdó készítés, stb. Az hogyan, vagy most miért áll, azt látom, hogy áll, csak hogy miért áll, vagy mikor folytatja, vagy mikor lesz a következő lépés. Ezek lennének az én kérdéseim. Köszönöm szépen. A falvakon, a felső Rákoson szeretünk fel 11 kamerát, amelyben a központban lévők be vannak üzemelve, viszont a falu többi részén lévők nincsenek beüzemelve. Megkaptunk rá minden engedélyt, és ebben a pillanatban az van, hogy
ha jól tudom, alpolgármester úr, tessék kiigazítani, hogy Kovács Antallal vettük fel a kapcsolatot, hogy be kell kötni mindenhova. 7 kamerához, ha jól tudom? Igen. Be kell kötni a kamerához arra, talán a következő 2-3 hét alatt történik meg. Most tette le az offertát, úgyhogy fog dolgozni vele a következőre. És akkor Felsőrákos kész lesz. Kész lesz. Más falun ebben a pillanatban nincsen kamerarendszerünk, és ebben az idei költségvetésben nem is láttunk elő más falura. Viszont fontos a következőkben, de az idén nem lesz máshol kamera. Az Orange esetében megállott a dolog. Ebben a pillanatban pontosan úgy van, és engem a következő 10 napban valószínűleg nem is fog előre mozdulni. Tehát utána. A tükörő rózsakanyarban... Miklósvárnak előtt a nagykanyarban szereljünk egy tükröt, amit sikerült a 2 hete felszereljünk, és a tükör megvan, minden megvan, itt nem volt effektív időnk rá, de napokon belül vezetünk. Elég sok mindent szeretünk falakon, Bodosban rengeteg stoptáblát, meg máshol is. Padokat is saját erőből gyártottunk és ki is helyeztünk a mai nap 4-et, erre is sor kerül, hiszen meg. A megyei úttal kapcsolatosan több esetben hívtam a vállalkozót, valamint a megyei önkormányzatot is. Az igazság, 2,5 napig nem történt munka, a tegnap viszont megérkeztek és neki is fogtak a munkálatoknak. Kint a farm, illetve a nadrággyár előtt és attól kifele, két oldalt az elkészítendő járdának az alapjával foglalkoztak. Ma reggel is utódott a Budeszkavától láttam, fognak haladni előre. Ezt mondta a cégvezető, amikor pénteken beszéltem vele, hogy hétfőn jön, ezt mondjuk még hallottam párban, de most tényleg jöttek hétfőn, begyűjtöttek a Budeszkavától, amelyik már elég régóta állott és neki tudtak dolgozni. Jó, hogy volt még benne. Szerintem az hozták, de begyűjtöttek és elindították. Köszönöm szépen. Zsombori képviselőnek ezeket tudom válaszolni. Szépen, Szabó Péter. Csak az utazódó vissza, hogy tudom, hogy ez a második része, hogy ez a ciklus a pályázatokban az 2027 plusz 2 év van. Ez az útnak van-e határidő, hogy mikor kell befejezni? És a másik itt a kollégat említette, hogy tükröt a forgalom megsegítésre, melyik részre gondoltál? Zsombori csak. Tükör a kicsi borkoló, a képviselőt csapták. Tehát a késő szolgálótól 100 méterre, ugye úgy van, hogy a forgalom... Nem ide gondoltunk, mert még van egy hely, ahol úgy néz ki, hogy szükség lenne, hogy a Arnyas utcából kimegyünk a December utcába. A stopptábla van, aki jön a Rózsa kutya felül, az nem látszik. Igen, nem látszik. Hát oda is, ha lehet, akkor tervezzünk be egyet, mert valami személyesen is tapasztaltam, hogy persze, rossz a kilátás, így van. mivel a tulajdonos felhúzta azt a nagy kerítést, jobban van neki, nem lehetett erre a jövőre. Köszönöm. Együtt a frakció elfogadásokból egyszerre Ha már tűkökről van szó, akkor tegnap Köpecen voltunk, és ott is az volt a kérés, hogy az utcából a kijárás. Kanyar is van, gyorsan is mennek, fák is vannak, nincsen kilátás oda, és van, akire megoldást szeretnének. Lehet gondolkozni azon is, hogy és tudom, hogy megyei út, de... Ha van, hogy megyünk, és van, hogy tűkünk. Tehát, meg ott a Rakatos utcára való kiadás. Köszönjük. Másoknak kérdése. Igen, tehát röviden azt szeretném mondani, hogy az elmúlt majdnem 4 évben több mint 10 tükröt szereltünk fel. Városon, falvakon, és táblát, hát nem mondom, hogy 100-at, de megközelíti. Volt, amit újat, volt, amiket cseréltünk, de mondom, csak tükrökünk több mint 10-et. Kell jelezni, és folyamatosan lehetőségeink szerint, mert azért egy komolyabb nagy tükör is ezért körül van. Oszloppal, beletorozással, mindennel együtt ez már több, de ezeket mindig figyelembe vettük és beszélgettük. Van egy kérdésem, polgármester úr, hogy értettem, a park most már elkészült. Ez azt jelenti, hogy a cég lesz számlázott minden munkálatot? Eddig? Igen.
és akkor az átkövetkező 2 millió elvégre ezután kell pályázunk, az azt jelenti, hogy akkor ez kifizetve neki, amikor megnyertük a pályázatot és elbírálunk. Igen, tehát el is mondtam, ugye 2021. szeptemberében gondolkozott először a kormány, hogy eddig soha nem volt ilyen az elmúlt 30 évben, hogy mivel az árak kezdtek menni felfele, egy árkiigazítási szabályozást tegyen be, amely minden egyes szerződésre kötelező. Ezeket aztán 2022-ben felváltotta egy másik képlettel dolgozó sürgősségi kormányrendelet, és 2022. szeptemberére készült el az a változat, amelyek az Európai Uniós projektekre is vonatkozott. És akkor ezeket a szerződéseket, úgy, mint ahogy a munkálatok mennek előre, minden hónap elvégzett munkájára készítettek egy kimutatást, egy úgynevezett szituációt, és arra rászámolták ezeket az árkiigazításokat. Az első 3 számlának az árkiigazítását ki is fizettük. Viszont mivel nem számolták el, mert hogy a saját maguk procedúráját az operatív programnál körülbelül a törvény meghozása után egy évvel véglegesítették, és addig egyetlen benyújtott szerződés módosítást, tehát ilyen cégű szerződés módosítást sem hagytak jóvá, ezért egy idő után, tehát a 3. számla után a cégnek csak a munkálatot fizettük ki, és az a bizonyos összeg, ami árkiigazítás jelentett, azt nem fizettük ki. Tehát van 10-12 olyan számla, amelyre a munkálatok 100%-ban ki vannak fizetve, de az árkiigazítás nem. És ez a legtöbb esetben így történt, és most akkor ennek az összegét pályázzuk meg, megkapjuk, és kifizetjük a cégnek, gyakorlatilag, hogy megkaptuk, egybe ki tudjuk fizetni, mert hogy előfinanszírozásként működik. Úgy van betéve, hogy ha megkapjuk az egész előfinanszírozást, kifizettük, elszámoljuk, vége van a projektnek. És ezt hogy látja tapasztalatban, mikor lesz ennek a pályázatából? A múlt héten volt egy online meeting pontosan erről, és azt mondták, hogy nagyon akarnak igyekezni, mert hogy nem csak mi vagyunk itt, tehát rengeteg cég van, aki 1-2 évre visszamenőleg pontosan ezt azért nem tudta elszámolni. Azt mondták, május 30-án lesz a letevés, július 20-áig megkötik a finanszírozási szerződést, és utána azonnal lehet ezeket az elszámolásokat intézni. Ha nem így van, ők mondták, mondom, a múlt héti online meetingen. Tehát július végéig állítólag lesz szerződés is rá. Hát ez egy óriási lehet. Persze. Köszönjük. Kérdés? Egy falu-városi kormányzati területi lakó adófizető fizikai személy keresett meg azzal a kéréssel, hogy szeretne egy hivatalos magántaxi szolgáltatást beüzemelni. Az illetőnek homologát autója megvette rá a taxis órát, minden attesztát, minden megvan. Szüksége van egy működési engedélyre a faluvárosi önkormányzattól. Ez valahol megbukott vagy megvitatott, vagy ő úgy érzi, hogy ezt nem akarják meg. A tőletett a kérés már rég, se válasz, semmi, és én is úgy érzem, hogy igen, szükség volna egy hivatalosan működő taxira, amikor olyan személyek utaznak, akik azt az utat el tudnák számolni, akkor kapjanak egy kasszaszalagot minimum, hogy azt a céget be tudják számolni, és hogy egy kicsit azért ezen a téren is kerüljünk azért a törvényesség határain belül. Mi a gond ennek a működési engedélynek a kibocsátásával? Tehát minden engedélye megvan egy. Abszolút attesztál, mindenféle. Homologat autó, beszerelve a taxióról, összekötve a pénzügyel, az elektronikus pénztárgéppal, hogy mondják magyarul, csak nem tud elindulni, nincsen meg a működési engedély, amit minden cég amúgy kikér és megadják, és működik az alapján. Azt akartam mondani, hogy én úgy gondolom, hogy olyan taxis vállalatot szeretne, vagy céget, amelyik nagyobb városokban van, akkor nyilván kell egy közterületen egy rosztot, egy parkolót odaadni neki, bérelni, de azt gondolom, az megint tanácshatározati hozzájárulás.
egész szabályzattal. Már kétszer Nagy István idejében egyszer elkezdtük, azt hiszem Lázár Kisbarna idejében is még egyszer. Nem sikerült a végére járni, nem tudom, bullonkot terve szabályzat van. Hány taxi lehet, milyen színű a taxi, minden ilyesmire van szabályozó. Kívülről most nem tudom elmondani, de önök kell majd határozzanak ahhoz, hogy majd később mi adhassunk működési engedélyt. Kovászna megyében, a 7-8 községben működik ilyen hivatalos magántaxi szolgáltatás, meg minden városban valóton kívül. Ezt akkor kinek a feladata, hogy tovább vigye a kérés alapján, amit letett az illető személy. A kérés május 4-én volt beiktatva, a 30 napon belül kell válaszolni minden ilyenre, tegnap válaszoltunk rá. Nem az a gond, hogy neki nincsenek meg az ő papírjai, hanem az önkormányzat nem hozta meg eddig azt a közszolgáltatási szabályzatot, amelyet az ANRSZ nevű hivatal jóvá kell hagyjon, és annak az alapján tudunk taxis engedélyeket adni. Amíg nincsen ez meg, ez egy több hónapos folyamat, addig nem tudunk taxis engedélyt adni. Ebben a pillanatban ez az egyetlen ilyen kérés, ami érkezett az utóbbi időben, ezt a kérést megválaszoltuk, azt válaszoltuk, hogy mivel nincs meg a közszolgáltatás, nem tudunk adni, viszont az önkormányzatnak elő tudjuk terjeszteni a következőkben, hogy a közszolgáltatást, hogyha létrehozzuk, de egy bonyolult kérdésről van szó, ami még az organogrammot is meg kell módosítsuk miatta, amire ebben a pillanatban nincs lehetőségünk, mert ugye 10%-kal lecsökkentették a személyzeti létszámot a múlt év végén, ahhoz, hogy ezt a közszolgáltatási szabályzatot elfogadjuk, elindítsuk, és utána lehet adni engedélyeket rá. Tehát egy több hónapos folyamat, aminek nem fogott neki az önkormányzat eddig, ezután, hogyha úgy gondolja, akkor neki tud fogni. Szépen. Én mind a szállító cégtől szeretnék egy megoldást kapni ezekre a gyalogos sárkányokra valóta. Egyre, hát most azt kell mondani, hogy a kultúrán még a gyalogos sárkányokhoz autóbuszok sorok, kiskocsi sorok mindenféle, mert ki ahol jön, azzal a smuggal megáll. Nem mész széjjel, nem foglalkozik autó megtalálni, nem tud megállni. Lehetséges lenne esetleg, hogy az a 3-4 átjározó lenne ilyen gombos szemaforokat tenni ott, szemben a sugás előtt is ott. Mikor gyalogos megy a gombot, akkor bizonyos másodpercen belül zöldre vált, át tud menni az alatt, hogy valahogy fluidizáljuk azt a forgalmat, mert sokszor olyan dolgok vannak valami autóbuszokkal, hogyha mind a két irányba autóban nem tud ítélni. Meg kell állni, hogy valaki beengedi valahol, forgalmat akadályozunk ezzel. Szerintem, ha ez ilyen szemaforos megoldást tudnánk, jelzőlámpás megoldást tudnánk kapni arra 3-4 átjáróra, szerintem segítene a forgalmon egyet. Köszönöm. Kérjük arra ajánlatot erre, mert az egy nagyon fontos, hogy mennyibe kerül. Tehát maga ugye a jelzőlámpa plusz a villanybekötés, a működtetés, megnézzük, és amikor megvan, akkor ismét az önkormányzatban hozzuk, hogy egy ilyen ennyibe kerül, 2 annyiba kerül, és akkor a pénzügyi lehetőség függvényében döntsük róla. Nekem lenne még egy kérdésem, a Petőfi utcai licittel, hogy állunk, ilyen állidán állunk, mikor lesz. Tisztelt frakcióvezető úr, műszaki elbírálás fázisában állunk, és reméljük, hogy a jövő héten le is fejezzük. Köszönöm szépen. Csak az elbírálás. És az egyik valóti lakos jelezte nekem, hogy egy villanyoszlopon fent Badott végében a gumigyártól vissza, amelyiket a túlsó oldalról tart még talán a villanyvezeték, és eléggé meg van dőlve, félő, hogy a keretre rá fog dőlni. Ő kérést is tette az önkormányzathoz, még nem találnánk kapott választ, nem tudom, hogy ez kinek a hatásköre, elektrika, önkormányzat, ki tud ebben lépni és mikor. A villanyoszlop, akkor mindenképpen elektrika. Azt a kérést a polgármester úr tudja esetleg? Majd kérek egy másik. Egy diktatúrszal. Nem emlékszem, hogy milyen nem tudom, hol került, én nem van. A postában nem emlékszem, posta az átmegy a kezemén. Utána tudunk nézni, hivatalos átiratba szólunk az elektrikának, mert hogy az ő tulajdona is ők ezt megoldja. Köszönöm. Más valakinek kérdése, hozzászólása? Nincsen. Akkor köszönöm szépen a
mindenkinek a jelenlétet, és az ülésbe rekeztem. Áldott délután mindenkinek!